Önök a sajtóprést látják, jó estét kívánok! 4 méter magas, 175 km hosszú kerítést kíván felhúzni a magyar kormány a magyar-szerb határon. A bejelent is hatalmas vitát gerjesztett Magyarországon, de egész Európában is. Bár mindenki egyetért, hogy az illegális bevándorlás rendkívül súlyos ügy, a nyugati tagállamok túlméretezettnek tartják a magyar intézkedést. Mennyire indokolt és időszerű a kerítés felépítése Magyarországon, egy olyan országban, amely elsőként bontotta meg a vasfüggönyt a nyugat és a kelet között? Hogyan egyeztethető össze ez a kezdeményezés az európai szellemiséggel? Többek között ezekről beszélgetek Bálint Zsomborral, Szász Attilával és Makkai Jánossal. Köszönöm szépen, hogy befáradtatok stúdiónkba. Hát a kérdésem azt gondolom közérthető volt. Közérthető. Igen, hát amikor elolvastam először ezt a kérdést, az jutott eszembe, hogy a világ első menekült áradat az a turáni népek voltak, és az első falat azt a kínaiak húzták fel ellenük. Úgyhogy ez nagyon érdekes ilyen szempontból, de a viccet félretéve nem tudom, hogy mit tud megoldani egy ilyen fal. Az tény, hogy tehát a menekült hullám, ami most Európában özönlik, az nagyon komoly gondokat vet fel, és nem csak nyugaton, hanem Magyarországon is, de ennek a falnak a felhúzása inkább belpolitikai üzenet a magyar kormány részéről szerintem, mert a problémát nem tudja kezelni ténylegesen, de azt üzeni annak a magyar választórétegnek, aki aggódik a menekült hullám miatt, hogy íme a kormány tesz valamit ellene. Kérdés, hogy mit szerintem sem megoldás, tehát legalábbis nem elfogadható megoldás részemről. Valamelyik nap olvastam, hogy például Dániában, Koppenhágában a magántulajdon védelmére sem indokolt kerítéseket építeni, nemhogy országhatárokon. Aki még emlékszik, nem kell ahhoz nagyon idősnek lenni, ugye Európában még voltak kerítések és falak, amelyeket sikerült lebontani, és nem hiszem, hogy azokat tanácsos lenne valahol máshol újra felépíteni. Szerintem is azt jelzi, hogy nincs valós megoldása sem a magyar kormánynak, amelyik azon túl, ugye, hogy kerítést épít és plakátol, nem is kívánja a kérdést valójában kezelni, tehát nem is ezt foglalkoztatja, hanem a belpolitikai üzenetekkel van inkább elfoglalva. Másrészt az Európai Unió is szerintem nagyon halvány megoldási javaslattal rukkolt elő akkor, amikor azt mondta, hogy kvótákat kell megszabni az államok számára. Ezt valószínűleg egy 5-8-as diák is kitalálta volna, hogy akkor így módon kell rendezni ezt az ügyet. Nem hiszem, hogy ez a megoldás, viszont azt, hogy kerítéseket építünk és plakátolunk a menekültek ellen, az szerintem egy rendkívül durva, cinikus, arrogáns, sértő és primitív gesztusa volt a magyar kormánynak. Egyrészt, mert totalitárius pártállami időket emlékeztetnek ezek a függönyök, vagy... A legnagyobb probléma szerintem az a minimális empátia hiánya azokkal az emberekkel, akik menekült státusba kerültek. Uh-huh. Tehát itt menekültekről beszélünk, nem turistákról beszélünk. A magyar kormány képviselői szerint az elmúlt évben 20-szorosára nőtt a bevándorlók száma, az Európai Unió pedig lassan mozdul a kérdésben, ezért kell lépni Magyarország, ugyanakkor minden bizonnyal nem célország. A bevándorlók túlnyomó többsége nyugat felé veszi az irányt, és előbb-utóbb elhagyja Magyarországot. Mit gondol erről, Makkai úr? Hát sok mindenben másként gondolom, mint ahogy itt most eddig elhangzott. Ugye ez a eredeti kérdésben volt, hogy ez a kezdeményezés, a magyar kezdeményezés az szembe megye az európai szellemiséggel. Nos, hogy ebben a tekintetben mi az európai szellemiség, azt elég nehéz lenne megmondani. Tudjuk, ha kiiktatjuk a vitából azt, hogy pártpolitika, azt, hogy Orbán Viktor, azt, hogy Fidesz, azt, hogy nem tudom a micsoda még, akkor egyszerűen szembenézünk azzal a problémával, amivel egész Európa szembenéz. Hogy kerítés kellene, én nem tudom megmondani, mert nem vagyok szakértő ezeknek a dolgoknak,
Azt se tudom megmondani, hogy kell egyáltalán kerítés, de azt viszont hallom, hogy ugyan zajlik Magyarországon az óriási vita, óriási idézőjelben, de Bulgária kerítést épít török határon, a franciák lezárták az olaszországi, az olasz határt, a németek megmondták, hogy nem kérnek a bevándorlókból, az angolok ellenzik, az osztrákok ellenzik, tehát nem feltétlenül kell megmaradjunk az, hogy Orbán Viktor mit mondva, hogy Magyarország milyen álláspontot foglal el, és hogy ez netán milyen európai szellemiséggel megy szembe, mert nekem megmutatják a franciák is, hogy na milyen európai szellemiség az, amelyik lezárja azokat a határokat, amiket egyszer már megnyitottak. Uh-huh. Ők nem építenek kerítést, építenek egy másfajta kerítést határrendészetből. Szóval, ami a magyarországi helyzetet illeti, én abban azt kifogásolom, hogy az teljesen átment ilyen pártpolitikai vitába, pártérdekek szerint állnak szembe egymással, ahelyett, hogy azt mondanák, hogy kérem, ez hosszú távon egy valóban komoly kérdés, mint ahogy látjuk Európában, mert ha mindenhol vitatják, akkor nem azt jelenti, hogy ez csak magyar kérdés. Uh-huh. Mit kellene közösen tegyünk, mert most egy kormány azt tesz, amit tud, épít egy kerítést. De mit kellene közösen tenni azért, hogy ez a kérdés valamilyen módon úgy oldódjon meg, hogy tényleg Magyarország Magyarország maradjon, és magyar van. Nem ez erről szól a vita, ott vádaskodnak mindenfélével, helytelenek a felvetések én szerintem. De ha már itt tartunk, akkor javasolnám, hogy van egy rövid filmünk, témába vágó, nézzük meg, mit mondanak a nyugati politikusok a kérdésről. Kérem szépen a bejátszást. Az Európai Unió tagállamainak kötelessége határaik igazgatása, és saját maguk döntenek az intézkedésekről, amelyeket bevezetnek az EU külső határainak védelme érdekében. Az Európai Bizottság nem a kerítések alkalmazását tartja a legjobb megoldásnak, inkább más intézkedéseket javasol a migráció megoldására. Bármely intézkedés, amelyet az uniós tagállamok foganatosítanak határaik védelmében és a migrációs hullám kezelésében, az EU-s és a nemzetközi törvényes kereteken belül kell, hogy legyenek, beleértve a migránsok emberi jogainak védelmét is, valamint azokat az eseteket is, amikor valaki nemzetközi védelemre szorul. Az Európai Bizottság nem támogatja a kerítések használatát, és azt szorgalmazza, hogy a tagállamok alternatív intézkedésekkel éljenek. A közelmúltban döntöttük le a falakat Európában, nem kellene újakat építeni. Vegyes reakciókat váltott ki a külföldi sajtóban Szijjártó Péter magyar külgazdasági és külügyminiszter bejelentése, miszerint az állam déli határát kerítéssel fogják védeni a bevándorlóktól. A frankfurti lapok elismerik, hogy a Magyarországra bevándorlók száma a 20-szorosára nőtt, de az értékelés szerint a magyar történelem miatt a határkerítés építésének terve különösen érzékeny téma. Egy olyan országban, amelyik negyed századdal ezelőtt a keleti tömb első államaként bontotta le a vasfüggönyt, egy ilyen tervnek kivált kép szimbolikus jelentősége van egész Európa számára, véleményezi a Frankfurter Allgemeine Zeitung. A római Il Messaggero szerint az EU-nak nem lesz semmilyen ellenvetése, ahogyan az Európában emel többi kerítéssel szemben sem volt. A La Repubblica olasz balközépnapi lap sokkolónak nevezte a tervet, amely a cikk szerint új falat létesítene Európa szívében, és tovább növelné az Olaszország felé áramló migrációt. A pozsonyi Pravda az unió külső határai megerősítésének fontosságát hangsúlyozza, és a Bulgária által hasonló célból épített kerítés hatásosságát hozza fel példának Európai Erőd című cikkében. A lengyel jobbközép sajtó rámutat, a világ különböző pontjain 80 kerítést építettek már, és az egyébként is rossz sajtójú országoknak, mint amilyen Lengyelország és Magyarország számítani kell arra, hogy a másút fel sem tűnő dolgokat is a szemükre vetik. Na és akkor itt kell elmondani még azt, hogy Magyarország nem áll meg itt. Ugye kaptuk a híradást, hogy a híradásból, hogy Magyarország felfüggesztette a Magyarországról irányuló dublini transferek fogadását, a menekültek visszafogadását más uniós országokból,
A bevándorlás és állampolgársági hivatal közölte a Magyar Belügyminisztérium kedden az MTI-vel ezt a hírt. A közlemény szerint erről az illetékes a Dublinnet rendszeresen keresztül tájékoztatta Ausztria, Belgium, Csehország, Dánia, Egyesült Királyság, Finnország, Franciaország, Lengyelország, Luxemburg, Németország, Norvégia, Olaszország, Svédország és Szlovákia hatóságait. Hozzátették, hogy az illegális bevándorlással érintett uniós tagállamok közül a legleterheltebb Magyarország erején felül veszi ki részét a helyzet kezeléséből, az ország kimerítette a rendelkezésére álló kapacitásokat. A közleményben még hangsúlyozzák, hogy a magyar rendőrség június 22-ig az ország schengeni külső határain 60.620 embert, ezen belül magyar-szerb határszakaszon 60.089 embert fogott el tiltott határátlépés miatt. Na, lesz ebből még egy botrány megint? Ez a dublini megállapodás felrúgása miatt? Már van botrány. Már van botrány. Már van botrány. Az igazság az, hogy ez a menekült kérdés az Európai Uniónak egy komoly szakító próbája, ugyanis a tagállamoknak az érdeke nem mindig egyezik, sőt, egyáltalán nem egyezik, és emiatt a központi európai vezetés nem igazán tudja az akaratát rá erőszakolni a tagállamokra. Íme Magyarország esetében már megtörtént az, hogy felrúgnak egy uniós megállapodást, és szerintem várható az, hogy más nemzeti kormányok is, ha nem is éppen annyira radikális lépéseket tesznek, de valamilyen módon szembe fognak menni az Európai Bizottsággal és az európai egyéb intézményekkel a menekült kérdés kezelése terén. De mi van, ha nem nemzeti kormány? Akár egy szociáldemokrata kormány van, vagy liberális kormány? Vagy... Nemzeti kormány nem úgy értem, hogy nemzeti beállítottságú, hanem magyarországi kormány. Értem. Igen, értem. Igen, tehát az egyetértek, hogy az Európai Unió régóta nem volt képes és halogatja a migrációs kérdésekkel való foglalkozást egyáltalán, tehát mindenkinek ugye megvoltak eddig a jól bevált forrásai és csatornái, tehát mindenki a saját egykori gyarmatait látta szívesen ugye az országában, tehát erre volt külön stratégia a spanyoloknak, hogy a dél-amerikaiakat, a britek ugye általában Pakisztán, India és innen fogadtak bevándorlókat, a franciák Észak-Afrikából, és minden országnak megvolt ugye ennek a hagyományos útja és módja. Ez egy teljesen más típusú helyzet elállította őket, és én azt gondolom, hogy az Európai Unió felelős, és minden jó léti társadalom felelős azért is, ami a határaink kívül történik. Tehát nem hiszem, hogy a migrációs vagy a menekült probléma a határoknál oldódik meg, tehát nem a határoknál fog megoldódni, hanem ott fog megoldódni, ahonnan ezek az emberek menekülnek. És ebben kellene szerintem az Unió sokkal határozottabb és konstruktívabb szerepet vállaljon. Egyébként néztem egy statisztikát az elmúlt napokban, és ami a migrációt, ami a menekült kérdést jelenti, hát az Európai Unió egészében nincs a leginkább befogadó országok között. Tehát vannak olyan országok, hogy India, Kenya, Pakisztán, évente sokkal több menekültet fogad be és lát el, mint az Európai Unió együttvéve. Tehát a probléma nem új, csak itt Európának ebben a részében vált újjá. A másik pedig szintén olvastam egy rendkívül izgalmas interjút a lampedusai polgármester asszonya. Lampedusa az a sziget, ahol a legtöbb menekült először érkezik, úgymond európai... Azt hiszem legdélebben is van. És európai földre is. És az empátia, ami belőle és az interjúból sugárzott, az azért elég meggyőző volt számomra. Egy olyan önkormányzati vezető részéről, akik naponta és évek óta szembesülnek ezzel a problémával. És nem merünk fel, nem az merünk fel senkiben. Az olaszok elég szimpátiával és empátiával. Nem merült fel senkiben az a kérdés. Fenyegetnek mindenkit. Fenyegetnek mindenkit. Ez is hozzátartozik a képhez. Ne térítsük el a dolgokat amerre hiába megyünk, mert zsákutca van. Igen. Na de nem áll fel a veszélye annak, hogy Magyarországot kiesik a schengeni övezetből, amiatt, hogy ugye ez a dublini megállapodás része, a feltétele
a Schengeni övezethez való csatlakozásnak. Úgyhogy itt ez veszélyeket tartogat. A másik kérdés, a bevándorlók számának ugrásszerű növekedése miatt a szakértők kétségbe vonják, hogy ez egy spontán folyamat lenne. Na most szerintetek lehet szó egy valamiféle szervezett bevándorlásról? Mit tudom én kinek a részéről? Most már itt folynak az összeesküvés elméletek, jó, de lehetséges-e valami ilyesmi az egész témában? Hát igen, ez kimeríti az összeesküvés elmélet fogalmát. Szerintem nincs ilyenről szó, hogy valaki bárhonnan irányítaná. Egész egyszerűen összegyűltek a körülmények. Először is Szíriában, Irakban az iszlám állam megerősödése, és ráadásul most, amikor Európa kezd kilábalni a gazdasági válságból, a harmadik világállamai most csapódik le igazán ennek a hatása. Tehát amit Európa köldök nézően önmagára figyelve próbált megoldani, az a harmadik világban nem jutott el, és olyan nyomorban élnek ezek az emberek, hogy egész egyszerűen nem látnak más megoldást, mint hogy gazdagabb vidékre. Na, ebben a nyomorzónában, Afrikában, mondjuk most nevezzük Afrikának, kinek a feladata ott megélhetési rendet csinálni, hogy ne induljanak el azok a nyomorult emberek százasával, ezresével? Nagyon egyszerű lenne azt mondani, hogy nekik a feladatuk, de Európának nagy felelőssége van ebben, ugyanis a gyarmati évek eléggé kizsákmányolták ezeket az országokat. Ezt felrólják, gyakran felrólják nekik. Nem kell annyira visszamenni, tehát nemrég volt az arab tavasz, ugye, ahova beavatkozott az Egyesült Államok erőteljesen, de az Európai Unió is ugye kivette ebből a részét. A beavatkozás után, ami következett, úgymond az özönvíz, az most annak a következménye. Tehát ott nagyon erőteljesen beavatkoztak, félállítottak bizonyos zsarnokokat. Tehát akkor, akik felelnek ezért a következményekért, anélkül, hogy tudták volna, hogy mibe fognak bele? Hát nem tudom, hogy felelnek-e nagyon jól tudták, mibe fognak bele, mert Amerikának már lenne tapasztalata arra, hogy a demokráciát azt nem lehet úgy terjeszteni, hogy bemegyek Líbiába, és aztán ott megszervezem. Szóval van felelősség. A szír, hogy hívják, áradat, az mikor indult meg? Mikor Amerika önző saját érdekeit követve, neki át szétbombáztott az egész vidéket, össze-vissza úszította a szemben álló feleket, hol ezt, hol azt, hol azt támogatta, és akkor állunk, csodálkozunk, hogy hát jönnek a szegény szírek, akik feje fölött, hagyja abba Amerika a bombázást, és egyáltalán le kell állítani az ilyenfajta konfliktusokat, amelyek az embereket elüldözik a saját hazájukból. Meg gondolom, az ezek, akik ide jönnek, azért normálisan csak otthon éreznék magukat, ha igaz. Azért azt hozzá kell tenni, hogy lelkismerete sem lehet teljesen tiszta, mert akkor, amikor Amerika ilyen erőteljesen beavatkozott, és valóban, tehát ott diktatúrák voltak, ezeket akarta megszüntetni, annélkül, hogy számolt volna, hogy mit tesz helyébe. Tehát gyakorlatilag a diktatúrát úgymond felszámolta, és helyette következett a káosz, és a Boko Haram, és az iszlám állam, és nyilván egy olyan gazdasági politikai helyzet alakult ki a világnak abban a részében, hogy az emberek onnan el kell menjenek, nem azért, mert el akarnak menni, hanem a túlélés érdekében. De egyébként zsugorodik az egész világ, én azt látom, és a konfliktusok nem csak ott vannak, tehát a konfliktusok vannak itt mellettünk, Ukrajnában is. Igen. Persze. És ezek mind kihatnak, és együtt érvényesülnek globális szinten manapság. Nem úgy van, hogy van egy kis lövöldözés valamelyik közép-kelet gyarmaton. Így van, és azért azt hozzá kell tennünk, hogy mondjuk Líbiába is csak azután avatkozott be az Egyesült Államok és a nyugati világ, miután Gaddafi köztudottan nekifogott saját népét legyilkolni ott. Halomra jött. Hát ez már pedig erről szó. Azért nagyon jó kapcsolata volt nyugat-európai országokkal. Igen. Csak valakinek nem tetszettek ezek a kapcsolatok. Szóval menjünk egy másikra a dolgoknak. Ha az Egyesült Államok mindent meghatároz a térségben is, meg a világban is, ugye? Mindenhol mindenkinek megmondják, hogy mi a jó, mi nem jó. Hát akkor hogy nem tudnak előre látni egy olyan helyzetet, hogy egyszerre 4 vagy 5 országba elindítanak egy európai tavaszt, Isten mentsen, inkább tél, elindítanak, és sehol se jön be a számításuk. Hát kik számolják ki ezeket a következményeket, és egyáltalán miért, tehát hogy számolnak rosszul? Mert ha valaki világcsendőre, akkor legyen okos csendőr. Ha nem, akkor egyszer meg kell mondani neki, hogy
Ahogy megmondta Merkel márciusban, mikor figyelmeztették az Egyesült Államokat az ukrajnai ügyek miatt, hogy kicsit hagyjon alább a karcsörtetéssel, és a fegyver odaszállítással, és azután állt be az, hogy most Románia meg Lengyelország a fő katonai támaszpontja az Egyesült Államoknak is, a NATO-nak is, mert ott már nem tud terjeszkedni, mert Merkelék azért nem értenek nagyon egyet, ők ott békét akarnak. Figyelmeztették le, tehát azt akarom mondani, hogy ha valaki a világot akarja rendezgetni, akkor legyen hozzá elég esze is. Én nem lehet felmenteni őket. Most teszem, hogy Bezzeg 68-ban a prágai tavaszba nem avatkoztak be, pedig bele kellett volna. Na jó, milyennek ítélitek meg Európa reakcióját, az össz-Európa reakcióját ebben a kérdésben? Lesz-e már végre egyszer egy egységes európai álláspont ebben a kérdésben vajon? Mert most nagyon össze-vissza beszélnek a kormányok, Sarkalatos kérdésekben az Európai Unió nagyon nehezen jut konszenzusra, sajnos. Tehát olyan kérdésekre, amelyeknek nagy a tétje, azokban nem. Az uborka görbületét illetően elég hamar konszenzusra jutnak. Olyan kérdésekben, amelyek erősen érintik a nemzetállamok szuverenitását, az országok szuverenitását, nem a nemzetállamok, bocsánat, ott elég nehéz, és általában az történik, ami joggal veri ki a biztosítékot Európa más helyein, hogy a nagyobb országok érvényesítik, vagy kényszerítik rá az úgynevezett kisebb államokra. Ez egyféle út lenne, és szerintem nincs más út egyébként, a federatív unió fele. Tehát sokkal erősebb unió, sokkal kevesebb nemzeti mozgástérrel. A másik az, hogy az Európai Unió szétesik. Tehát én ennek a két ezt a két utat látom, mert ennek a sevelet, se nélküled állapotnak a fenntartása szerintem hosszú ideig nem hiszem, hogy életképes. Hát igen. Az aggodalomra az ad okot, hogy ugye már hány hónapja folyik ez az egész bonyolult cirkusz, hogy hát idézőjelben mondjam. Mentegetik nem, ki a... Nem hallod azt, hogy európai szinten leülnek XYZ-jék, tehát azok, akik egyeztethetnének, azok, akik kitalálhatnák, hogy mi legyen és hogy oldjanak meg kérdéseket, ha csak a háttérben nem folynak a tárgyalások, amiről elfelejtenek minket is tájékoztatója, mert volt külügyminiszteri értekezők, biztosan ezek a dolgok szóba kerültek, de valahogy el kellene kezdeni, ötjek valami komoly koncepciót kialakítani, mert az, hogy azt mondják, hogy hol van, visszamondják a gyökerekhez, meg kell szüntetni az embercsempészetet. A dolognak a gyökere nem az embercsempészet. Az embercsempészek élnek abból, hogy az emberek el akarnak menni. Ugye a rabszolgatartás, rabszolgatartókat, vagy a rabszolgákat szállítók, azok abból éltek, hogy szükség volt rabszolgákra. Tehát nem látom én azt a közös gondolkodást, amivel azt lehetne mondani, hogy kérem itt, hát ha valamire jutnak. Én nem akarok senkinek tanácsot adni, Isten menj, de leghamarabb ezeket az itt létező konfliktusokat zárnám le. Tehát egy nyugodt légkört teremteni, akármilyen szegény ország, akármilyen nehezen és a többi, de le kell zárni a konfliktusokat, mert az, hogy egyik államot állandóan a másik ellen felhecceljük, akkor innen menekülnek oda, onnan, amoda, aztán vissza. Tehát ezt a konfliktusokat kell felszámolni, aztán elgondolkozni azon, hogy valóban a gyökerekig visszamenni. Itt már elhangzott, hogy a gyarmattartók felelőssége, micsoda, nagy a gyarmattartók felelőssége, mert korábban, amikor még gyarmataik voltak, akkor mindent elhoztak onnan, amit el lehetett. Hát most már vissza kéne vinni valamit, tehát ott beruházásokat kezdeni, olyanokat, amelyek munkaerőt foglalkoztatnak, tehát az embereket oda hát visszavinni arra a területre, ahol értek, ahol eredetileg a lényegében az egész természetük attól függ, hogy milyen. Igen. Mindenesetre az európai hatóságok szerint a
visszatérve Magyarországra, a Magyarország által felállítandó kerítés nem tesz más, csak esetleg módosítja a bevándorlási útvonalakat. Ezzel szemben nagy mértékben ronthatja a viszonyát Szerbiával, ugye, mert ott tervezték meg a kerítést, amely hevesen ellenzi a tervet, de lássunk egy másik rövid filmet, amelyben a szerb külügyminiszter vagy miniszterelnök nyilatkozik. Meglátjuk. Alexander Vučićot meglepte a bejelentés, hogy Magyarország kerítéssel zárja le a déli határát. A szerb miniszterelnök kijelentette, hogy az üggyel kapcsolatban hamarosan tárgyalóasztalhoz ül Orbán Viktor magyar kormányfővel. Vučić hozzátette, Szerbia tranzitországként nem hibás a kialakult helyzetért, és nem fogja követni a magyar példát, mivel nem szeretne Auschwitzban élni. Szerbia csak tranzitország. Ők az Európai Unió területén léptek be, Bulgárián és Görögországon keresztül. Most mit tegyünk? Emeljünk falat Macedónia és Bulgária felől? Mi nem fogunk falakat emelni, ezt én garantálom. Szerbia nem fogja magát bezárni, és Szerbia nem fog Auschwitzban élni. A Magyar Belügyminisztérium adatai szerint Szerbián keresztül napi szinten 100-ával érkeznek a bevándorlók Magyarországra. Idén eddig több mint 57 ezer menekültet tartóztattak fel a hatóság emberei. Zorana Mihajlović, a szerb kormány alelnöke azt mondta, falak építésével nem lehet megoldani a humanitárius válságokat és a migránsok problémáját. Teljesen biztos, hogy ezt a migránsügyi krízist, amely a Közel-Keletről és Észak-Afrikából ered, az Európai Unió nem tudja falak felemelésével megoldani, és az illegális határátkelő helyek megsemmisítésével sem. Mi pedig, mint olyan ország, amely az Európai Unió tagja szeretne lenni, készen állunk, hogy tárgyaljunk Brüsszellel és Budapesttel is, hogy az elkövetkező napokban válaszokat tudjunk majd adni. Mihajlović hozzátette. A Szerbiában élőknek tudniuk kell, hogyha Magyarország felemeli a 4 méter magas kerítést a szerb-magyar zöld határon, az nem nekik szól és nem jelent változást a két ország viszonyában. Itt a miniszterelnök Auschwitzot emlegetett. Én azt gondolom, hogy ebben van egy kis hatásvadászat is, nem? Vagy hogy gondoljátok ti ezt? Hülyeséget beszél. Vagy hülyeséget beszél. De a magyar-szerb viszony viszont Én hallottam Magyarországi tévéállomást, ahol majdnem egy egész esti műsor azon ment el, hogy hát vajon Szerbia mit fog kezdeni a menekültekkel? Szerbiáért fáj a szívük, vagy gondolkoznak, ahelyett elgondolkodnának, hogy ők mit kezdenek. Mert nyugodtan megcsinálja a Szerbia azt, hogy megint nem akarok ötleteket adni, hogy hagyja, hogy betelepüljenek, és azokat a vajdaságba terel, és na üljetek itt. És mi lesz Romániával ilyen tekintetben? Lehet Románia célország? Ez egy nagyon jó kérdés, így szokták mondani. Mert Románia hát nincs. Romániában egy hang nincs erről. Na ez súgyítanak, nagyon eltűnő. Románia most is célország, persze nem olyan mértékben, mint... Nem tranzit ország, vannak, akik itt maradnak. Persze sokkal kisebb mértékben, mint nyugaton. Vannak, akik ide érkeznek, és aztán innen tovább szándékoznak menni. De hát, igen, de Románia már amúgy is exportálja a kvázi menekülteket, hiszen hát 3 millió román állampolgár dolgozik nyugaton. Igen. Akkor jó, de ha a nyugat megtelik... Akkor elfoglalják a bevándorlóknak a munkahelyét. Na, de ha a nyugat megtelik ezekkel a bevándorlókkal, akkor csak kénytelenek lesznek visszaszorulni, tehát keletfele is tájékozódni ezek a menekültek. Hogy telnek meg? Hát megtelnek. Azt mondják, hogy na kész, többet egy szál embert nem tudunk befogadni, mert tele vagyunk. Tehát, hogy az iszlámmal telik meg Európa? Maradjunk annyiba, hogy vendégmunkással, tehát menekültekkel. Illegális menekültekkel. Illegális menekültekkel, igen. És mit csinálnak azzal, aki már ott van? Azt mondják, hogy te akkor most menj vissza? És akkor még arról nem beszéltünk, hogy a sajtóhíresztelések szerint a menekült áradattal beszivárognak az iszlám állam harcosai is. Ez egy igazi veszély. Na, ez is egy igazi veszély. Bejöttek anélkül is, hogy itt igen. Áradat lenne. Nem, itt, tehát teszem azt, Olaszországba bejönnek ezek. Vannak, akik ott megmaradnak. Egy idő után kapnak állampolgárságot, ugye? Uh-huh. Állampolgárságot kapnak, akkor veszik a saját személyazonosság igazolványukat, és arra mennek Európába, mert akarnak. Tehát ha hosszú távon kell átgondolni, hogy milyen folyamatok indulhatnak most meg. Az, hogy Orbán Viktor, lehet, hogy helytelenül, de
propaganda szempontból helyesen, ugye, hát ilyen kulturális, civilizációs, nemzeti, etnikai színezetet adott az egész kérdésnek, és lényegében nyugaton ez verte ki a biztosítékot, de maga a probléma az ugyanaz. Tehát az, hogy helytelenül tette Orbán Viktor, vagy nem, azt nem tudom, sem a dolgom megítélni, de előbb-utóbb olyan hatással lesz, tehát távlatilag ennek a bevándorlásnak, illegálisnak vagy nem, ami megváltoztatja Európának a jellegét, a mai jellegét. Nem tudok ezzel egyet érteni. Tehát Európának a jellege nem tudom miről szól, vagy mi az, amit megváltoztatnak ezek az emberek. Tehát egyáltalán nem változtatják meg az európai jellegét, vagy nem látom ennek veszélyt, hogy ők megváltoztatnak európai jellegét. Nem tudom, ha valaki járt az utóbbi időben Londonban vagy Párizsban, akkor nem tudom, melyik európai jellegről beszélünk. És az, ami propaganda szerint folyik most Magyarországon, az számomra visszataszító, ízléstelen, és egyáltalán nem tudok vele egy percig sem azonosulni. Tehát azt, hogy plakáton üzenünk azoknak az embereknek. Lát, az tényleg egy primitív húzás volt részükről. Abszolút. Uh-huh. Na, még egy geopolitikai kérdése volna. Ráadásul feltételezzük róluk, hogy tudnak magyarul. Ez pedig Görögország. Követitek sorsát a déli országnak? Lesz itt görög tragédia, görög sors tragédia, vagy hogy is mondjam? Hát Görögország esetében az történik, hogy az új görög szélsőbal kormány megpróbálta a végsőkig feszíteni a húrt, de sem a görögöknek, sem Európának nem érdeke az, hogy Görögország kiváljon az euróövezetből, még kevésbé az unióból. És itt az történt, hogy mind a két fél maximálisan messzire elment, uh-huh. és maximálisan feszítette a dolgokat egész addig, amíg most úgy tűnik, hogy tovább nem lehet, és valamilyen egyesség. Tehát eljutottak a falig, igen, és igen. Akkor muszáj megegyezni, igen, akkor már. Igen. És nagyon valószínű, hogy azért bent marad az övezetben. Szerintem egész biztos, hogy bent marad. Bent marad. Na, erről is van egy rövid film, kérném szépen a kollégákat. A Görögországot fenyegető fizetésképtelenség miatt rendkívüli csúcs találkozón vettek részt az eurozóna állam, illetve kormányfői. Az aténi kormány ugyanis a napokban egy újabb javaslatcsomaggal rukkolt elő, amely szerint idén összesen 2,7 milliárd, jövőre pedig 5,2 milliárd eurós megtakarítást tervez. A javasolt reformintézkedések között szerepel az áfa emelés, nyugdíjcsökkentés, valamint a luxuscikkekre kivetett adó megemelése és a magánjaktok megadóztatása is. A csúcs találkozó végén az Európai Bizottság elnöke azt mondta, reményeik szerint a javaslatcsomag eleget tesz majd a hitelezők elvárásainak. Bár ezek a javaslatok késve érkeztek a görög hatóságok részéről, úgy gondolom jelentős előrelépést jelent abba az irányba, amelyet az intézmények elvárnak az országtól. Az eurozóna pénzügyminisztereinek szerda este kell előkészíteniük a görög mentőcsomagot, valamint az Athén által végrehajtandó intézkedés csomagról szóló egyességet. Erről csütörtökön tárgyalnak majd a tagállamok vezetői. Görögország előtt most két lehetőség áll, véli Winkler Gyula, EP képviselő. Egyik napról a másikra elszegényedik a lakosság. Ez történne egy Brexit esetében, akkor, hogyha Görögország kivonul az euróvezetből. Vagy a másik lehetőség, és erről tárgyalnak most Brüsszelben, el kell indítani egy hosszú távú strukturális szerkezeti átalakulási programot, észszerűsítési programot, és a szociális hálót olyanra kell méretezni, amilyen méreteket a gazdasági teljesítmény megenged. Ez utóbbi a járható út, véli az EP képviselő, ugyanis egyik fél érdekét sem szolgálja egy esetleges görögországi kivonulás az euróövezetből. A hétfői csúcs találkozón egyébként Jean-Claude Juncker azt is bejelentette, hogy az Európai Bizottság 2015 és 2020 között 35 milliárd eurót ajánl Görögországnak a gazdasági növekedés beindítására. Nos, mit fűznétek hozzá? Azt, hogy Görögország nincs olyan szemben, mint például Anglia, ugye? Angliában reálisan tevődik fel a kérdés, hogy népszavazást szerveznek arról, hogy érdekében maradni, vagy sem az Európai Unióban. De mindez együtt, azt igaz, hogy recseg ropog az Unió. És hogy belül komoly gondok vannak. Ez ugye két pontszerű kérdés. Az egyik akár megengedheti magának, hogy kiváljon, ez el fog dőlni. Görögország nem hiszem, hogy Görögországnak érdeke, hogy egyáltalán van érdeke abban, hogy kiváljon.
az Európai Unióból vagy az euróövezetből kilépjen, de az Európai Uniónak a felelőssége ezt a kérdést is megoldani. Uh-huh. Ezért mondtam azt, amit az előbb, hogy az uniónak el kell döntenie, hogy vagy lesz egy erős federatív unió, vagy szétesik előbb vagy utóbb. Úgy néz ki, hogy akkor a válság elmarad, úgyhogy az erdélyi magyarok mehetnek nyugodtan a déli partokra barnulni, fürödni, úgyhogy nem veszélyezteti őket semmiféle hazai kérdés. Krisztián Pürburescu, neves politológus szerint a korrupció gyanúba keveredett Viktor Ponta miniszterelnök azért vonult kórházba, gyógykezelésre, és adta át a kormány irányítását helyettesének Gabriel Opriának, hogy időt nyerjen politikai helyzete stabilizálásához, és ahhoz, hogy maga alakíthassa ki esetleges visszavonulása feltételeit. Na, hát hihető egy ilyen forgatókönyv? Bár itt Romániában minden hihető. Vagy semmi sem hihető. Nem tudom. Ez is egyfajta összeesküvés elmélet gyártás szerintem. Hát biztos, hogy Pontának jól jött ez a dolog most, hogy ezt a térsérülést elszenvedte és térdműréten átesett. Van ideje gondolkodni és van ideje tervezni a jövőjét. Nem hiszem, hogy ezt így szándékosan csinálta volna. Uh-huh. De hát elég probléma van éppen a nyakán, azért el tudom képzelni, hogy egy kis olyan független zóna, tehát semleges zónában úgy elgondolkozik a sorsa felől, senkitől, semmitől sem zavartatva. Tényleg, mi állhat fenn? Azért van minden nap rende, ha nem fáj a térde, akkor is van ideje, hogy minden nap elgondolkozod azon, hogy mi a helyzete. Hát ez az ő húzása, hogy is mondjam, nem méltó az egy kormányfőhöz, hogy ilyen módon időhúzással, hát arra is játszik, hogy a parlament őrészak járjon le, és aztán jön vissza, és akkor, hogy őszig még mi történik, mert ugye az ő helyzetének a kezelése részben a parlamenttel is múlik. Uh-huh. Parlamentet is meg kell kérdezni tudtommal, ti lehet, hogy jobban tudjátok. És azt nem mindegy, hogy júliusban kérdezik meg, vagy pedig szeptemberben. Ugyanez ezen politikus szerint, tehát Pürburescu mondta azt is, hogy Pontának a lemondása az elkerülhetetlen. Rengeteg a spekuláció, de szerintem is időkérdése a miniszterelnök személyének, illetve akár magára a kormánynak a cseréje is. A miniszterelnök hitele és megítélése nagyon megromlott az utóbbi időben. Ezt próbálják ellensúlyozni az olyan javaslatokkal, hogy áfa csökkentés meg, mert ezek mind politikai válaszok egy bizonyos helyzetre. Én nem hiszem, hogy Viktor Ponta tisztségében tud maradni évvégéig például, és azt sem, hogy ez a kormány kormányozni fog az évvégén. Na de akkor mi jöhet? Előrehozott választások, és vagy... Nem, a kormányt meg lehet buktatni a parlamentben. Tehát, én értem azt csak, hogy... Hát meg kell nézni azt a megoldást, ami most kijött ebből az átmeneti jelleggel, ugye? Oda tettek egy figurát, akinek... Mármint Gabriel Opreát, ugye? Gabriel Opreát, aki ugye kijelenti, hogy ő Klaus Johannist támogatja, és ugyanakkor Ponta mellett van. Na most ezt a kettőt együtt mondani, hát ez elég nehéz dolog lenyelni. Azon kívül, hát ezek a... Tehát ettől az embertől nem lehet tudni, hogy mit fog lépni. Azon kívül, hogy ő is úgy látszik, hogy beállt a Klaus Johannist imádóknak a körébe, vagy pedig olyan, hát hogy is mondjam, kilátást helyeztek elébe, amit érdemes neki meggondolni. Engem főleg az zavar ezzel, azon kívül Klaus Johannisszal és Pontával egy időben van jóva, hogy mikor feltesznek nekik egy kulcskérdést, hogy na ebben a kérdésben, abban ő Románia érdekeit szerint cselekszik katonásan, ugye, ahogy a szervezete. Csak az a gyanús, hogy egy újságíró nincs, ha megkérdezze, hogy adott kérdésben mi a Románia érdeke, és ki találja ki, ő hogy találja ki azt, hogy mi Románia érdeke? És egyáltalán milyen jogon találja ő ki azt, hogy mi Románia érdeke, anélkül, hogy megosztaná velük, vagy ott
a társaságával, és egy kicsit megmérlegelni lehessen, hogy mi a Románia érdeke. Tehát ez a figura, ez tényleg átmeneti figura szerintem, de egy veszélyes átmeneti figura. Ráadásul egy olyan párt a hát amikor, amelyikkel a többséget lehet ugye igen. Befolyásolni. Igen. Na de ott is valami alakulások vannak, mert azt hiszem pont ők... Ja igen, a mert a konzervatív párt és a liberális reformpárt kongresszusra a két párt egyesülését hagyta jóvá pénteken, tehát a Törőcsányi-féle párt és a konzervatív párt, akinek az elnöke Daniel Constantin, hát mi lesz ebből? Ebből a fúzióból? Ez is egyfajta ilyen tipikus bukaresti politikai húzás. Hát kihallott már olyat, hogy a konzervatív párt és a liberális párt egy párta egyesül. Tehát azok után, miután a liberális pártból kiderült, hogy tulajdonképpen néppárt, és konzervatívokról is kiderülhet, hogy tulajdonképpen liberálisok, tehát ez nagyon érdekes. Ez a Törőcsányék, azok nem néppártosok. Nem, a liberálisok. Másik... A másik a konzervatív párt, és kiderül, most liberális nem. A másik a liberális párt, az a néppárt. Igen, az a néppárt. Klaus Johannis párt, Ido Meo. Igen, az néppárt. Az néppárt, de a Törőcsányi az nem. Liberális. Az liberális. De a konzervatív pártokról most kiderült, hogy liberális, mert hát ugyanazt a nevet vették fel, mint az európai liberálisok. Az egyesüléssel, tehát ez nagyon, nagyon érdekes, hogy mennyire nem fontos az ideológia. A kettőnek 1%-a lesz. Adnátok 1%-ot? Minek? A két pártnak így fúzionálva 1%-ot, mint választói kapacitás. Nem tudom, megvárjuk a jövő évet. Ja. Én most a Törőcsányinak a törekvéseit alapvetően el tudom fogadni. Mert ő az, aki szembe ment az ügyészségek önkényességével. Ő az, aki azt mondta, hogy a dolgokat jobban meg kell rágni. Ő volt az, aki hát szembe ment Klaus Johannisszal, aki hát, úgy viselkedett, hogy igen, a parlament hagyja minden jóvát, amit én gondolok, de milyen alapon. És még ma se érti, hogy miért nem hagyhat a parlament mindent jóvá, amit az elnök agyában megszületik. Szóval, és már még egy kezdeményezés a Törőcsánynak, felállította ezt a demokrácia tanulmányozó, ilyen bizottságot, ami állítólag 9 hónapig működik, ami ugye, ha megfelelő emberek vannak ebben, akkor tényleg juthatnak eredményre, akik azt tanulmányozzák majd, hogy a hatalmi ágak helyzete, a demokrácia helyzete és egyéb összefüggések hogy is állnak, mert sajnos azt kell látni, hogy egy lépést nem tesznek a felé, hogy itt Romániában valóban normalizálódjon a helyzet. Mert ez, hogy kinevezték Opreát, ez semmi normalitást nem hoz, ha leváltják Poltát, az se hoz semmit, mert itt továbbra is a harc folyik, hogy ki ellenőrzi az igazságügyi és hát bűnüldöző szerveket. Aki ezt megszerzi, akkor mehet tovább ez a körbe zsarolás. Mindenkinek van egy adott zsarolási potenciálja, mindenkinek van olyan dolga, amivel lehet zsarolni, és akkor ez folyik, ahelyett, hogy feltisztulna a légkör. Hát ott tartják még a semmitőszéknek az elnöknőjét. Szóval egyszerűen nem lehet azt mondani, hogy nem járt el helytelenül. Helytelenül járt el törvényellenesen, és a többi körülményt nem emlegessük. Tehát annak a hölgynek le kellett volna mondani. Ehelyett Klaus Johannis nem azt mondja neki, hogy egyeszes mondjon le, hogy ott egy kicsit tisztuljon a légkör, hanem azt mondja, hogy ponta mondjon le. Persze, mondjon le, ponta is tőlem lemondhat. Tehát nincs meg az az akaratot, én nem látom, amelyik a Romániában egy tisztességes körülményeket teremtene. És miért nem váltják le? Még a régi rendszerben is úgy ment, és 90-es években különösen, hogy kineveztek valakit fent például a bíróságok élén valamelyik fontos postra, és akkor mind a dominó. Lefele, megyékig megváltozott az egész vezetői struktúra. Tehát egy olyan hálózatot kellene kialakítani, ahol valóban önállóak a bírók, valóban a törvények és a saját lelkiismeretük szerint képesek dönteni,
de semmi esetre se azt, hogy állandóan kell figyeljék. Hát ez a nevetséges dolog, hogy korábbi hónapokban mindig mindenkit megvádolta a DNA és az igazságszolgáltatás, hogy miért beszélnek a pártok, vagy politikusok, vagy emberek arról, hogy milyen ítéleteket hozott a bíróság. Most maga a DNA neki, és támadja meg egy végleges bírósági döntést. Tehát azt kellene, hogy eszüknél legyenek. Csak nincs, akinél eszre legyen, mert sajnos Klaus Johannis is, hogy is mondjam, nem megy azon a vonalon, amit esetleg sokan elvártak tőle. És ha már itt tartunk, ugyancsak is hír, hogy a bukaresti hatóságok megvádolták Demeter Andrást, a színművészt, a Román Rádió korábbi vezérigazgatóját. Hát kit nem vádoltak meg? Milyen intézményvezetőt nem vádoltak meg az utóbbi időben? Nem ismerem konkrétan a vádakat, jó lenne, hogyha erről, bővebben tájékoztatna bennünket, vagy az igazságszolgáltatás, vagy akár az érintett. Ugyancsak kiszálltak a Marosvásárhelyi Nemzeti Színházhoz is a... És minden önkormányzat. A 2013-as ügyet vizsgálnak. Elsősorban azt kellene vizsgálni, hogy ki volt az az ügyész, aki 2013-ban látta, hogy helytelenül jártak el valamilyen pénzügyi, mit tudom én, milyen ügybe, és hogy akkor nem szólt, hogy emberek, ti rossz úton vagytok, és hogy ne menjetek ezen tovább. Hagyják 2015-ig, ugye, úgyhogy más ügyekben 2006-os, 2004-es, stb. Ügyeket szednek elő. Egy ügyészt nem láttam, akit felelősségre voltak, hogy miért ült ő azon a dosszié, vagy ki mondta neki, hogy ül lehet rajta. Tudni, itt óriási a különbségben, ha te ügyész vagy, és ott a lesúvasztasz egy dosszát, hogy ne kerüljön elő, az egy dolog. De mikor neked azt mondják, hogy na, azt tedd el, majd aztán elővesszük, az azt jelenti, hogy intézményes a korrupció. Ott, ahol a korrupciót vizsgálgatják ki. Tehát ezeket a dolgokat nem tisztázzák. És hány olyan ügy volt, hogy évekkel ezelőtt már tudtak dolgokat, és egyszerűen nem szóltak ahelyett, hogy figyelmeztették volna az illetékeseket. Mint itt például a színháznál. Nem, szóval... A Romániában élő nemzeti közösségek nem érhetik be azzal, hogy értékeiket csupán ajánlólapnak tekintsék, amely az ország előnyös külföldi megítélését segíti elő, jelentette ki pénteken Déván Kelemen Hunor, az RMDSZ szövetségi elnöke. A Ruszinok világkongresszusán mondott köszöntő beszédében sérelmezte, hogy a kisebbségi közösségek jogállására vonatkozó 2006-ban beterjesztett törvénytervezetet azóta sem fogadta el a parlament. Csak bokrita lennénk akkor a román állam kalapján? Tehát itt egyszerűen a kisebbségi törvény. Ez nem kérdés, tehát emlékezünk a kolozsvári úgynevezett... mi volt az szimpózium, kollokvium találkozó, ja, amin az Velencei Bizottság elnöke eljött, és a kisebbségekről úgy beszéltek, hogy egyetlen kisebbségi szervezetet sem hívtak. Szóval meg. Ezen már meglepődni nem? Abszolút nem. Igen. Hát a dolog, az egy kicsit azért másként áll, mert a magyart kivéve a többi nemzeti kisebbség, az... sok tekintetben asszimilált kisebbség, kulturálisan nem. Tehát ők nyugodtan beérik azzal, hogy megkapják minden évben azt az apanást, amivel lehet kulturális rendezvényeket szervezni. Ők a politikába másként viszonyulnak a hatalomhoz és a pártokhoz, nem úgy, hogy na, mi nemzetiség, mit követeljünk. Hát hiába követelnek, úgyse kaptának semmit. Ezért nem mondom, ezért nem nézem túl rokon szemmel ezt a magyar nyelv napját, amit ugye elfogadták, és hát olyan izé nagy elismerés volt e körül. Tatároknak és cseheknek van napja, de ők hányan vannak? Igen. Tehát ez az egész, amit Kelemen Hunor mond, az mondjuk egy jogos elvárás lenne, de tőlük soha nem fogjuk megkapni a többi nemzeti kisebbségtől, hogy teljes mellszélességgel támogassanak olyan célokat, ez egy fontos, olyan igen. célokat, amelyeket a magyarság, az RMDSZ, az erdélyi magyarság elvárna. És nem akkor fogja. Az RMDSZ-nek végsősorban nincs is mit számítani. Tehát nem szövetségesek. Nem szövetségesek. A kisebbségek, tehát a belső kisebbségek nem szövetségesek. Nincs mit számítani rájuk. Ugyanis a
kis létszámú kisebbségek gyakorlatilag románnak érzik magukat, csak kulturálisan a egyéb kisebbséghez tartozó. Igen, akár mint Klaus Johannis államfő például. Na, még volna egy kérdésünk. Nagy szavazat többséggel elfogadta kedden a parlament Románia 2019-es időszakra vonatkozó nemzeti védelmi stratégiáját, amelyet előző nap az országelnök terjesztett a törvényhozás elé. A NATO tagországok kollektív védelmére és az ország saját intézményrendszerének megerősítésére alapozó új román védelmi stratégia főleg Oroszországgal összefüggésbe hozható fenyegetésekkel számol. Én személy szerint legalábbis nem értek egy országos védelmi stratégia kialakításának az egész menetéről, az, hogy milyen folyamat után árán lehet elérni, hogy na most ez az. Én, amit hallgattam a televízióban, amit Klaus Johannis elmondott, az egy csomó általánosság volt, abból biztosan a szakemberek ki tudják bontani azokat a részleteket, ami tényleg azt jelenti, hogy na itten védelmi stratégiáról van szó. Én se értettem azt, amit mások, illetve sokan nem értenek, hogy mit keres ebben a védelmi stratégiában a kultúra, a szociális ügyek, és nem tudom, egészségügy. Igen. Hát ezt, akik védik ezt az álláspontot, nagyon jól megmagyarázzák, de ha eddig ezt senkinek nem jutott eszébe befogalmazni, nem tudom ebből, hogy lesz jobb a védelmi stratégia, azon kívül, hogy kicsit van egy olyan rossz színezete, hogy Klaus Johannisnak a törekvése, hogy haladjanak a dolgok arrafele, hogy az elnöki köztársasági jogkör kialakulja, csak hogy ezt elfelejti, hogy ezt az alkotmányt is módosítani kell ehhez. Hát igen, igen. Ami ezekben a típusú kérdések, ugye megfigyelhető évek óta Romániában az az, hogy ilyenkor mindig egységesen szavaz a parlament. Ami lehet, hogy egy olyan országban, ahol a vitakultúra más, ott ezt is képesek megvitatni, erről is képesek közvitát szervezni, vagy akár a parlamentben egymásnak ellentmondó nézeteket ütköztetni. Ebben az esetben, de sok más ilyen esetben a román parlament az mindig egységesen szavaz. De itt az az érdekes, hogy legalábbis a híradás szerint, hogy a stratégia főleg Oroszországgal összefüggésbe hozható fenyegetésekkel számol. Tényleg kell számolni. Ez elég veszélyes kijelentés. Uh-huh. Kicsit meredek, szerintem. Meggyőző ürügy sokak számára, tehát ugye van egy kontextus, amit ki lehet használni mindenféle egyéb ügyek érvényesítésére is. Nem tudom, mennyire indokolt. Az a hitele képesítik a nagy közönség előtt, mert Romániában ugye van egy zsigeri ellenszenf, Moldova kapcsán, meg Transnistria, de így történelmileg is. Magyarországon is volt elmúlt, vagy nem múlt, nem tudom. Uh-huh. És lehet ez összefüggésben azzal, hogy hamarosan önkénteseket toboroznak a román hadseregbe, vagy esetleg bevezetik a sorköteles katonaságot? Mert már erről is volt szó. Ó, hát nekünk elégek az a mennyi 60 amerikai szupertank, amit most behoztak ide, az a pár rakéta, amelyik ugye nem Oroszország ellen irányul, hanem úgy, mert ja, most Iránnal megkötöttek egy egyességet, úgyhogy az kiesett a szórásból. Úgyhogy... Igen. Köszönöm szépen Makkai Jánosnak, Szász Attilának és Brassai Zsombornak, hogy itt voltatok. És várunk máskor is Bálint Zsombornak. Éreztem, hogy valami tévedtem. Bocsánat, úgyhogy köszönöm szépen, önökkel jövő héten a megszokott időben találkozunk, viszontlátásra!